és ebben a mai Kaliból vagyok, és ebben a mai videóban először Robloxozni fogunk. Squid Game. Igen, el is indultunk. Én vagyok a 8-as. Ezt egy másik ember húzni. Én húzok. Jó, ki van válasz? Jó, én vagyok 16. Jó. Megkérdezettem az úrat. Ura! Ó, bocsánat! Ó, bocsánat. Ó. Na, igen, uram, igen, uram, igen, én voltam az. Én vagyok, hello! Battle! Azért megyek! Segítség! Ó, nem tudok én húzni! Engedjetek már! Már húztam. Nem tudom. Ezt minden. Bolted, azt szeret. Húztam! De húztam! Igen, húztam. Lett ki. Piros kulcs. Oké, nem ez lehet adni. És nem ez. Embereket. Toma. Nem az már Pali. Aki nem öl, az kiesik. Azt nem adom. De úgy verekedik még valami Pali. És én öltem meg. Én öltem meg. Már az enyém. Megölünk, gyere ide, hol vagy? Elmenekült. Vagy az elmenekült, de gyors. Ív. Nem. Vagy ez nagyon elmenekült. Jaj, meg a Blue-nak van is, a Blue-nak is van. Ja, akkor mi csak nem... Ja, a Blue-nak is van. Ezt adom. Dozöljön déjà. Kumaya, Dero, de Maya. És én öltem egy embert. Ott az, hogy ide fattam volna. Én akkor... Ne adnám. Oh, no! Gyere be ide. Gyere. Hol vagy? Hol vagy, te idióta? Gyere! Ők semmi fognak. Gyere ide! Meggyilkollak, te! Gyere ide! Gyere ide! Nem menekülsz el, haha! Tévedtél! Idióta! Megöllek, te! Utolsó másodpercben ölök meg téged. Én vagyok a hátam mögött, nem menekülhetsz el. És nem, iskolákra nem menekülhet el. Itt ölöm bátyját. Ne! Elmenekült. Tesó, 100 élete van, no. Majd ide fogta kapni. Gyere ide. De amúgy az jó, hogy csak őket kergettem amúgy. Csak az kék. Gyertek! De amúgy a csaj nem tudom miért nem használja amúgy. Amúgy gyertek már.
Én félek amúgy. Itt öljük a kéket. Kezd el. Toma. Io toma. Io toma. No, ez a kumája, vagy mi ez? Ez nem az. Ezt nagyon szerettem, ezt a filmben is. Ez nem a kumája? Kumája. Rottorára. Mindjárt kell ugrani így. Hús. Ugorj! Meghaltunk a Squid Game-be. Ugrok! Na srácok. Skacok, ne! Tap, és én még 24. Ki gondolta volna. Adom, hogy nincs internet. Na, végre van. De mindig a fejére ráugrok, és akkor átugrok, mint a égben repülök. Tap. Jó, én nem tudom ki vagyok. Bal, kérem a ballomat! Kérem! Na mindegy, jó. Szóval kiválaszt az egyik ember. Jó, most én jövök. Akkor mentek már innen! Ki írta amúgy azt? Itt látható a kékek amúgy. Csak mellénye. Én kék van. Ó, ne! Kif. Nem lehet úgy, hogy mi itt marad. Nem jó, nem lehet. Bro. Yeah. És én ugrálok így. Futok. Hoppá. És a csodabalit. Amúgy ezt adom.
Itt van nálam a fegyver. Megölt mindenkit, aki itt mellett. Itt a számom, és azokat mondtam nálatok. Jaj! Srácok, húsunk. Nem tudok semmit csinálni. Én ugrálok. De nem öltök meg. Csiskák vagytok, barmok. Ez békés út, ez békés, de ez nagyon békés. De nem tudom mit csinálni, én ugrálok csak. Én addig ugrálok, ameddig kell. Jézusom! Nem tudom mit csinálni, én csak ugrálok. Nem tudom mit csinálok, srácok! Meg fognak engem ölni! Nem tudom, csak ugrálok, srácok, én csak ugrálok. So, amúgy... Csak ugrálok úgy is, srácok, csak úgy... Aztán engem találni, és azt mondja, itt ugrálok körülöttük. Azt adom. Látjátok azt, hogy egy Padit ölnek, nem menj közel hozzá, és csak ugrál. Vagy csak ugrál, semmi sem történik vele. Hogy amúgy majdnem eldögöttem, másodjára is. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Most jött meg csicska barmok. Mi? Miért döglöttem meg? Hát túléltem. Ez mi volt? Ez nem, ez lift. Ennyi lett volna a mai videó, nem? Mégse? Hát ilyen több perc lesz azért, de ez nem állított lesz, és úgy így állított, hanem így, de az állított lesz. Azt nem adom. Ennyi volt a mai videó, srácok. Sziasztok! Én Kelly Boy voltam.